Sok tiszteletem, itt vagyunk, és most puskázok a második országos Öko Expo és Biofesztiválon Gárdonyban. Sajnos, mint tapasztaljuk, az egészséges életmód életünkben azért nagyobb részt kimerül abban, hogy mondjuk a McDonald'sban a 2 hamburgerhez light kólát iszunk, de higgyék el, hogy vannak még ebben a dologban lehetőségek, ezért vagyunk itt. Jöjjenek, nézzenek velünk körül! Tavalyi évben mi zászlónkra tűztük, hogy ebből a strandból egy ökoszemléletű strandot hozunk létre, mely munkát a tavalyi évben el is kezdtük. Ennek első lépéseként megrendeztük az első országos Öko Expo és Biofesztivált, és ennek nyitányaként számos olyan újítást vezettünk be ezen a helyen, amit azóta is folytatunk. Felállítottunk egy kis mobil szélgenerátort kiegészítve egy napkollektorral. Ez látja el a kempingünk éjszakai térvilágítását. Nagy örömünkre a kardos labor támogatását meg kell említenem. Ezen kívül a kemping zuhanyzónak a tetejére felkerült egy vákuumcsöves napkollektor, amellyel a kempingnek a melegvíz utánpótlását oldjuk meg. 5 éve dolgozunk azért, hogy az FSC minősítést megkapjuk. Idén januárban elindult itthon a forgalmazás ezeknek a termékeknek, másrészt aki találkozott már velünk bármilyen rendezvényen, az pontosan tudja, hogy nem a termékeink eladását promotáljuk, hanem sokkal inkább arról próbálunk beszélni, hogy miért lenne fontos az, hogy megismerjenek minket, mert hogy az ergonomikus termékek mellett, és hogy kerülünk ide, vannak ökotermékeink is. Mitől öko egy toll, mondjuk? Ökotollunk nincsen, színes ceruzáink vannak, ez egy nagyon tág fogalom, hogy mitől lehet öko valami. Nálunk azért öko, mert egy speciális erdőgazdaságból szállítjuk be a faanyagot, ami azt jelenti, hogy a normál körforgásában a természetnek nem avatkozunk bele, hanem egészen speciális technikát alkalmazunk ahhoz, hogy ez a fa, amiből a ceruza készül, az ne károsítsa az erdőket többek között. Mi az, hogy ökocímke? Az ökocímke egy garancia a vásárlónak arról, hogy az a termék, amin ez a címke el van helyezve, ez garantáltan környezetbarát tulajdonságú a felhasználás során, és környezetbarát körülmények között készül el. Hogy kap egy termék ökocímkét? Tehát milyen kritériumoknak kell megfelelni nagy vonalakban? A környezetbarát termék kritériumait a környezetvédő hatóságok, a gyártók és a fogyasztók együttesen állapítják meg. Minden ország küld az Európai Ökocímke Bizottságba képviselőket, 3 évenként felülvizsgálják ezeket a kritériumokat, és akkor, akit érdekel ez az ökocímke, az pályázhat az Ökocímke Bizottsághoz, bizonyítékait szolgáltatja annak, hogy megfelel az ökocímke követelményeknek, és akkor elnyerheti az ökocímkét. És áteheti a terméket, tehát ez egy marketing eszköz a gyártó számára, a fogyasztó számára meg egy tájékoztatás.
Mit lehet csinálni az újsággal, ha kiolvastuk? Gyakorlatilag a mi megoldásunk hőszigetelő anyag készül belőle, tiszta napilap papír felpelyhesítésre és sókezeléssel egy természetes alapú, természetes szigetelő anyag alakítható, ami a környezetet minden szempontból jól védi. Egyik irányból alacsony az előállítási költsége, másik irányból hatékonyabb, mint a legtöbb szintetikus szigetelőanyag. Nagy előnye a magas hőtároló képessége, ez magyarra lefordítva, vagy egyszerűen lefordítva, nyáron sokkal nehezebben melegszik át a szerkezet, télen sokkal ritkábban kapcsol be a fűtőberendezés. Mi a jövője az újságpapírnak? Számunkra az, hogy még több épületbe kerül újságpapírból készült szigetelés, bár annak ellenére igen sok más felhasználása is van, talán az egyik legértékesebb hulladék, érdemes lenne odafigyelni ennek a szelektív gyűjtésére. Ha nekem mondjuk lenne egy biogazdaságom, biotyúkokkal biotojást tenyésztek, miért fordulnék én önökhöz? Hát nem csak a biotyúkok, hanem akár ültetvény, akár szántó, akár kereskedelmi tevékenység, akár feldolgozói tevékenysége van valakinek, és ha bioterméket, hiteles bioterméket akar előállítani, akkor egy ellenőrző szervezethez be kell jelenteni ezt a tevékenységét, amely leellenőrzi ezt a akármilyen tevékenységet, amelyet bejelent az illető termelő, hogy az utána, az ellenőrzésünk után egy hiteles tanúsítvánnyal tudjuk igazolni tevékenységének az eredetét, hogy hiteles biotermék kerüljön a fogyasztó elé. Rutinos pilótának számít már, figyelem, ismét célponttal át a táron szélsebesen, és ezt most valamiért elvéti. Figyelem Péter, de még nincs vége, a harmadik felhő, ez talán még gyorsabb, és Péter nem hibázza el, sőt távolsági rekord 4 méter 23 cm-re szállt a felhő. Itteni strandüzemeltetővel ennek a rendezvénynek a kapcsán merült fel, hogyha már itt a nap a motto, akkor ezt a napórát miért nem csináljuk meg nagyobba itt a strandon, és akkor jött, hogy ezt a napórát, amit ugye kisebben szeretnénk fogyasztói terméké is tenni, megcsináljuk itt éppen a kiállítás mottójaként a strand bejáratánál. És így ez a napóra került fel erre a padlóra, ha jól mondhatom, mert lehet, hogy ezen népi táncoltak is valamikor. Ezt akkor színpaddeszkának néz ki? Igen, az is színpaddeszka volt, és végül is teljesen természetesen történt a kalibrálása, mert ahogy a nap sütött, mindig úgy történt a jelölés, az órával egyeztet. Ez így jó. Egy pontos időt kérhetek? Most 13 óra 20 van körülbelül. Nézzük meg Nézem. Pontos. Úgyhogy ennek a mechanikája működik. Köszönjük szépen.